És sokan nagyon egyedül találják magukat ezen az úton. Nagyon egyedül érzik magukat. De rá kell gyere arra, hogy mindenki átment ezen. Tehát aki mégis fel akarja építeni magát, vagy valaki jobbá szeretne válni, mint aki volt, az először is el kell dobja ezt a sok szart, sok bulizást, a drogokat, a piát, minden szart, tudod? Mert ezek lehúznak, ezek a dolgok egyszerűen. És csak teljesen elveszik a figyelmed, és elbasszák az agyadat. Megvan ennek is az ideje, de mikor tényleg oda jutsz, hogy valami több akarok lenni ebbe az életbe, akkor ezeket egyszerűen muszáj eldobjad. És kell az a csend, kell az a magány, kell, hogy egyedül legyél, hogy átgondold, hogy mégis mi a francot akarsz ebbe az életbe, és hogy igenis tegyél ezért. Hogy legyenek a prioritásaid, és hogy tényleg elindulj azon az úton, hogy fejlődj, bazd meg. Hogy olyan jobb ember legyél, mondom, ez igenis kell. Így tanulod meg igazán, hogy mik fontosok számodra, mit nem tolerálsz. Hogy mégis tényleg mi fontos neked ebben az életben. És így ismered meg igazából a legjobban saját magadat is, mikor elhalkul minden zaj, minden hang, sok külső szar, sok dráma, minden, akkor tényleg csak te vagy, te magad, és senki más. És akkor onnan tudsz egy dolgot, onnan tudsz dolgozni, ember. Tényleg csak te vagy, csak te, és eldöntöd, hogy mi a francot akarsz ebbe az életbe. De az a vicc, hogy sokan elsőjutnak ide, tehát sokaknak jó az, hogy güriznek egész nap, hétvégén bebasznak egy kicsi szevasz. Vagy bulizunk látástól Mikulásig, tehát minden második távszétből baszva, de jó. Be vagyok állva, mint az állat. Milyen jó. És lófasz. És leélik így a fél életüket. Aztán csodálkozok, hogy nem elég a nyugdíj, basszus. Nem elég a hó végére. Hogy hallod, csak rajtad múlik, csak rajtad múlik, ember, ne add fel, hogyha egyedül vagy se. Nyomod, bátya.